a baj, mackókám? Macika. Mégiscsak éhesek vagyunk? Mondjad, Maci. Cukiság. Te cukiság. Rugózunk, apám? Rugózunk? Rugózunk, apám? Ó, de ügyes ez a papa. Ó, de ügyes valaki. Hoppá! Jaj, de ügyes vagy. Mackó! Ups! Tojong! Leültünk. Leült a Maci. Leült a Maci. Leült a Maci. Így, Mackó. Egy kicsit. Eszi már a kis kezecskéjét, igaz, Mackó? Az az első nézés. Jól van. Macika. Jól van. Boxolsz? Bunyózol? Kis koala bunyósom. Kenguru vagy inkább? Jól van, Maci. Jól van, Maci. Elég volt a mulacsát. Macika.